Ha te is azok közé tartozol, akik egész nyáron ugyanabba a cofba nyomják végig a hőséget, aztán meg dühös vagy magadra a képeken, akkor ez a videó neked szól. És ha most első felindulásodban azon gondolkozol, hogy levágatod a francba az egészet, akkor állj meg, várj egy kicsit, mert ebben a videóban megmutatom nektek, hogy mik a legfrissebb nyári frizura, illetve hajszíntrendek, amik tényleg hordhatóak, és szerintem nagyon dögösek is. Természetesen beszélünk a hajkiegészítőkről, illetve hajápolószerekről, amik nagyon fontosak a nyári szép frizurában, illetve megmutatom nektek, hogy én hogy szoktam belőni a nyaram. Illetve megmutatom nektek, hogy én hogy szoktam belőni a hajam nyáron különböző kis frizura tippekkel. Úgyhogy ha egy kis frizura inspirációra vársz, akkor vágjunk is bele. Kezdjük a legfontosabbal, hogyha változtatni szeretnél, akkor nyilván a hajvágás a legfontosabb kiinduló pont, úgyhogy nézzük, hogy mik lesznek a legmenőbbek ezen a nyáron. A social médiában most egy óriási őrület, a Sofia Richie bob. Ez egy ilyen nagyon szép, lágy, rétegesen vágott bob frizura, aminek nagyon-nagyon fontos része a beszárítás. Tehát ehhez a frizurához bizony kell egy kis extra befektetés időben és energiában is, mert ez úgy néz ki szépen, hogyha ilyen nagyon szép formájúra van beszárítva. De ez a hajvágás szerintem azonnal egy ilyen luxus érzetet ad, van egy ilyen it girl hatása, hogyha tudod, miről van szó. És ez a frizura a legmenőbb szőkében, egy nagyon szépen melírozott, highlightozott, egymásba olvadó szőkékkel az igazi. Ennek a szöges ellentéte a lézervágott bob, ez is nagyon divatos. Ugye ennek a lényege, hogy tényleg, mint hogyha egy lézer elvágta volna a hajat, teljesen egyenes, nincsenek benne rétegek, és ez egy sokkal edgybb, egy kicsit ilyen vagányabb változata a bobnak. Ugye a Sofia Richie haj a sokkal lágyabb, nőiesebb forma, ez a lézervágott bob, ez sokkal inkább a bevállalósaknak, a vagányoknak való, és nagyon sok színben lehet választani, szerintem ez tényleg akár vörösbe is jól nézhet ki. A fufru az most már tényleg szezonok óta nagyon divatos, ugye a függöny fufru, emlékeztek erre, ez még mindig menő, úgyhogy ezzel se nyúlhatsz mellé. Ez is egy nagyon biztonságos választás, hogyha bizonytalan vagy benne, hogy szeretnél fufrut vagy nem, mert ugye ez egy hosszabb, rétegezetten vágott fufru, és szerintem nagyon szép, nagyon nőies. Nagyon jól lehet vele játszani az arcformákkal, de most nagyon divatos, amit úgy hívnak, hogy wispy bang. A wispy bang az gyakorlatilag pálszál fufrut jelent, ami azért nagyon jó, mert hogyha akarod, van fufrúd, ha akarod, nincs fufrúd, mert ugye ezeket a kis szálacskákat nagyon könnyen el tudod rejteni a frizurádba. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy hát ez a fufru, ez mégsem nekem való, akkor csak egyszerűen elrejted a hosszabb szálak közé, és sokkal könnyebb lenöveszteni, mint egy teljes fufrút. Úgyhogy, ha gondolkozol a fufruban, akkor szerintem ez egy nagyon jó választás, és ami az előnye is, hát ugye a mikorunkban azért homlokráncok már erőteljesen megjelennek, de ezekkel nagyon jól el lehet tüntetni. Ezzel a kis párszál fufruval nagyon jól el tudod terelni a figyelmet a homlokráncokról. Hát a bob az nagyon menő, ugye erről is beszéltünk már, mert 2 bob frizurát is említettem. A következő az a pixie bob. Ha tényleg vagány vagy és bevállalós, ez egy abszolút neked való frizura lehet. Nagyon figyelj arra, hogy ez a pixie bob, ez nem az a pixie bob, ami a 2000-es években volt divatos. Tudjátok, ez a hosszú, elől hosszú kis tincs és hátul felvágott, ami továbbra is nagyon divatos a 40-50 éves korosztályban. Úgy értem, hogy közkedvelt a 40-50 éves korosztályban. Kicsit más, ez egy kicsit lazább, ez egy kicsit vagányabb, ez egy kicsit ilyen káoszos frizura. Egy ilyen kuszán pisza. Egy kusza és pimasz frizura. Szerintem ez is nagyon jól néz ki, és leginkább szőkében ütős szerintem, de természetesen bármilyen hajszínből elkészíthető, és van egy ilyen, hát hogy mondjam szépen, leszarom stílusa, tehát nyilván foglalkozni kell ezzel a frizurával, de a hatása az olyan, mint hogyha én így keltem föl.
és szerintem nagyon bájos is, bájosan pimasz. Természetesen az, hogy elmúltál 40 vagy 50, nem azt jelenti, hogy rövid hajat kell hordanod. Látjátok, én is épp most növesztem, így az 50-es éveim elején, úgyhogy nem kötelező a rövid haj, csak azért, mert idősödünk. Úgyhogy ha hosszú hajad van, továbbra is ezek a laza rétegek nagyon-nagyon menőek, és szerintem nagyon nőies is. Kicsit a 90-es évek top modelljeinek a hajára emlékeztet, és a közös a 90-es évek top modell haja és a mostani divat között az az, hogy az óriás volumen haj. Tehát nagyon fontos, hogyha szép hosszú hajad van, akkor semmi esetre csak egy ilyen kis csuriba összefogjad a fejtetődön, hanem adjuk meg a módját, hogy hogy viseljük ezt a szép hosszú hajat. Úgyhogy érdemes egy rétegezett vágást kérni a fodrásztól, és érdemes vele foglalkozni. Tehát itt egy nagyon szép volument kell kreálni a hajból, úgyhogy ezt bizony be kell szárítani, és foglalkozni kell vele, de viszont kifizetődik, mert ez az egyik legszebb és legnőiesebb frizuratrend szerintem. A másik hosszú haj frizuratrend az a shaggy. Erről is beszéltem már, azt hiszem, egy korábbi videómban, és ez továbbra is nagyon divatos. Ez is egy rétegezetten vágott haj, de sokkal bátrabbak a léjerek benne, vagyis a rétegek. Tehát ez is egy ilyen kusza, kicsit káoszos frizura, de nagyon-nagyon fiatalos, és nem úgy fiatalos, hogy erőlködöttem, vagy erőltetettem fiatal akarok maradni frizura, hanem csak emiatt a lazasága miatt, emiatt a pimasz rétegek miatt szerintem egy nagyon-nagyon csinos, szexi és könnyen hordható frizuratrend, mert ezt nem kell annyira szárítgatni, nyilván kell, de tényleg egy kis vaxszal, egy kis finis termékkel kicsit így megborzolod, és már is készen állsz a napi kalandjaid legyőzésére. Ezeket a frizurákat találtam fontosnak kiemelni, szerintem ezek a leghordhatóbb frizuratrendek. Na de nézzük, hogy mi a helyzet a hajszínnel. Idén nyáron a természetesség a kulcs szó, és kezdjük is a legtermészetesebb hajszíntrenddel, a szűzhajtrenddel. Tehát itt az a lényeg, hogy a hajszín az olyan, mintha ez lenne az eredeti hajszíned, pedig hát dehogy, ezt egy bonyolult festési technika által érik el, hogy természetesnek tűnjön, de a fénye, a mélysége és ez a luxus érzete meglegyen. Itt a lényeg az ápolt, fényes és egészséges tónusok. A szőkék most mindent visznek, de nem a hidrogén szőkehaj, hanem ezek a nagyon fényes és természetes, majdhogy nem napcsókolta tónusok. Homokszőke, aranyszőke, karamellfények, tehát itt tényleg lehet játszani a melír technikákkal, minél természetesebb, annál jobb, és annál luxusasabb érzetet kelt. Ennek a trendnek a része a Subtle Ombre, vagyis egy ilyen nagyon finom ombre, tehát amikor a hajtő, az ombre az, amikor a hajtő sötétebb, és a hajvég egy kicsit világosabb, talán hasonlít az enyémhez, de ennél a Subtle Ombre-nél, vagyis finom ombre, talán így lehetne mondani magyarul, az a lényeg, hogy csak 2-3 színmélységnyi különbség van a sötét, illetve a világos részeken, tényleg, minthogyha csak a nap tette volna a dolgát, és kicsit kiszívta volna a hajvégeket. Ahogy említettem, a hideg árnyalatok most nem annyira divatosak, sokkal inkább a melegek. A mészszőke, karamell árnyalatok, azok most mind nagyon divatosak. Finom, meleg, napfényes, krémes, ilyen mészszőke, karamellszőke árnyalatok lesznek a divatosak, és ez a trend folytatódik 2026-ban is, úgyhogy ha szőként gondolkozol, akkor abszolút ajánlom ezeket a hajszíneket. És akkor most jöjjön egy kicsit különlegesebb hajszín, a Cherry Coke árnyalat. Ez egy ilyen nagyon szép, kicsit mélyebb vörös szín, nekem ez nagyon tetszik, egyébként még gondolkodom is rajta, annyira tetszik, szerintem mindenképpen egy érdekes árnyalat. Meleg bőrtónusokhoz szerintem nagyon jól illik, egy kicsit játékosabb, egy kicsit merészebb. Tudom, hogy néha megunjuk a hajszínünket, és vágyunk egy kis változásra, lehet, hogy pont a Cherry Coke lesz ez a változás. Ha sötétebb a hajad, akkor sincs félnivalód, itt vagyok, és elmondom, hogy mi lesz a divat. Tehát a sötét árnyalatokban is a finom melír az nagyon menő. Természetesen nem szőke melírokra gondolok, hanem egy
pár árnyalattal világosabb hajtincsekre, amik csak adnak egy szép keretet az arcodnak. Itt egy picit, tényleg 2-3 árnyalattal világosabb, vékony hajtincsek óriási változást tudnak adni a megjelenésedbe, vagy tudnak hozni a megjelenésedbe, de továbbra is hangsúlyozom, hogy ezek nagyon finom árnyalatoknak kell lennie. Itt lehet airtouch, vagy balayage, vagy bármilyen ilyen finom technika. Itt a lényeg a térhatás, a mélység és a kiemelés. Nyilván említettem nagyon sokféle mellír technikát, úgyhogy nem tudom kihagyni a Money Piece-t, ami már az elmúlt évben is óriási őrület volt. Nekem is nagyon tetszik egyébként, és marad velünk ebben az évben és 2026-ban is folytatódni fog a Money Piece őrület. Hogy mi is a Money Piece? Az amikor néhány tincset itt nagyon közel az arcodhoz világosabb tónusra színez a fodrász. Ez nagyon fontos, hogy ezeket a mellír technikákat ne otthon próbálgass, sokkal inkább viszd egy fodrászra, mert nagyon el is lehet rontani, de ez a Money Piece szerintem egy szuper jó kis technika, mert jól néz ki kiengedett hajjal is, de hogyha feltűzöd a hajad, és pár tincset szabadon hagysz az arcod körül, pár kis világosabb tincset, szerintem elképesztően jól néz ki, úgyhogy tényleg ez a trend végig söpört már az interneten, a social médián, és óriás sikert aratott, úgyhogy marad is velünk. Szóval ezt is érdemes kipróbálni. Itt is inkább egy kicsit finomabban válasz árnyalatot, nem kell egy ilyen 5-6 színmélység különbségnek lenni, csak finoman. A haj önmagában is szép, nyilvánvalóan, főleg, hogyha szépen van megformázva, és szép és egészséges és ápolt. De ha szeretsz egy kis extrát, akkor jöhetnek a romantikus kiegészítők, amik most elképesztően népszerűek ezen a nyáron. A masnikról már beszéltem az évad bevezetőben, vagy a szezon bevezetőben, hogy ugye a masnik azok minden szinten divatosak lesznek, nem csak a hajkiegészítőkben, hanem mindenféle kiegészítőben, de most a hajkiegészítőkben különösen. Úgyhogy ha te szereted ezt a kis romantikus stílust, a romantikus életérzetet, akkor 40 fölött is nyugodtan viselj masnit a hajadba, egy kis csat, egy kis hajgumi a coffocskádba, és már is adsz egy ilyen kis extra ízt a megjelenésednek. Gyöngyös csatok szintén velünk vannak már jó pár szezon óta, de szerintem ez elképesztően jól néz ki nyáron, amikor egy kicsit le vagy barnulva, amikor a hajadat tényleg egy kicsit kiszívta a nap, vagy a fodrász. Szóval ezek a gyöngyös hajkiegészítők nekem nagyon illenek a nyári szezonhoz, a nyaraláshoz, a tengerparthoz, úgyhogy bátran próbáld ki ezeket a kis cuki csatocskákat, vagy éppen kis cofbigyócskákat. A hajfésük sokáig nem voltak hát trendben, vagy kicsit elfelejtettük őket, de most újra itt vannak, és szerintem ez is egy nagyon klassz módja annak, hogy feltűzd a hajadat, de mégis legyen benne egy kis extra, úgyhogy nyugodtan lehet játszani a hajfésükkel, vagy ezekkel a kis klippes csatocskákkal, ezek is újra divatosak, rengetegféle változatban lehet kapni, válaszd az öltözetednek megfelelően kicsit edgy, vagy vagányabb, bevállalósabb, vagy romantikusabb darabokat, de szerintem ezekkel is nagyon jól lehet játszani. Selyemkendőket szintén említettem már, ezek nagyon fontos részei a hajkiegészítő trendeknek, lehet ilyen kicsit spanyolosan beletenni a hajadba, belefonni, ilyen madonnásan belekötni, ugye, ahogy én is szoktam. Szóval nagyon sokféle megoldás létezik, és szerintem ez egy nagyon klassz kis kiegészítő. Nyáron nem csak a bőrünket kell ápolni, hanem bizony a hajunkat is, hiszen a hajunk is ki van téve a napsugárzásnak, a klóros víznek, a sós tengervíznek, úgyhogy extra ápolást igényel a haj. Először is én abszolút javaslom, hogy használj UV-védő sprayt, hajsprayt a hajadra, hogy minél kevésbé tudja roncsolni a hajadat a napocska. Mindenképpen használj hidratáló balzsamot, hiszen a napfény, a víz, a minden borzasztóan kiszárítja a hajadat, úgyhogy ezt a nedvességet vissza kell pótolni, és nyugodtan használhatsz akár hajpakolást is, nem csak hajbalzsamot, amit ugye rajta kell hagyni 10-20 percig, vagy amennyi időd van, de ez sokkal erőteljesebb ápolást ad a hajadnak, mint egy egyszerű balzsam. Én nagyon szeretek használni ilyen textúráló száraz sampont, mert nyáron azért
hát izzadunk, főleg 40-50 fölött, meg aztán pláne. Úgyhogy ez a száraz sampon egy kicsit segít abban, hogy mégis úgy tartson a frizurád, és ad egy kis volument neki, illetve azt, hogy tényleg csak egy picit így megdörzsölgeted a hajad, látod, hogy most én is csinálom, és már is lesz egy kis volumene. Én nagyon szeretem egyébként ezeket a tőemelő kis porokat, szintén ugye beteszed ide a hajtőhöz, és egy picit így bizergálod, és már is a hajtövek egy kicsit el fognak állni a fejbőrtől, tehát lesz egy szép volumened, és nem fog izzadtan, csoffattan így rátapadni a fejedre jó esetben. A hajvégápoló olajakat is nagyon javaslom, vagy pedig ezeket az olyan balzsamot, vagy hát ilyen hajfény termékeket, amiket nem kell kimosnod a hajadból, tehát megmosod a hajad, beszárítod, és úgy szárazon is rá tudod tenni a hajvégedre, hogy minden jobban ápolt hatású legyen. Azt is nagyon javaslom, hogy fürdés után, klór után, tenger után mindenképpen öblítsd át a hajad, még ha nem is mosod meg, de mindenképpen öblítsd át, hogy a klór, a só, meg ezek az olyan vegyületek, amik nem tesznek jót a hajadnak, azok minél előbb távozzanak belőle. Na beszéljünk egy kicsit az arcformákról is, mert tudom, hogy itt azért nagyon könnyű elveszettnek lenni a frizurák között, hogyha nem tudod igazából, hogy mi áll jól. Úgyhogy elmondok néhány tippet, hogy hogyan érdemes frizura választásban gondolkodni. Egyébként ez annyira nem bonyolult. Ugyanaz az alapelv, mint a stylingnál, vagy a stílus tanácsadásnál, amikor a testünket akarjuk formázni. A vertikális vonalak hosszítanak, a vízszintes vonalak szélesítenek. Tehát ennyi, amit tudni kell. Úgyhogy mindig erre gondolj el, amikor frizurát akarsz választani, hogy nézd meg, hogy mit szeretnél kihozni az arcodból. Ha úgy érzed, hogy túl széles, akkor nyilván ne válasz egy ilyen egyenes fufrut, így van. Ha meg hosszúkás az arcod, akkor nem fogsz két ilyen kis rákfarkocskát választani, mert az még jobban hosszítja az arcodat. Szóval ez alapján, a logika alapján haladjál, amikor frizurát választasz magadnak. És akkor nyilván felmerülhet egy teljesen jogos kérdés, hogy rövid vagy hosszú, hosszú vagy rövid. És elmondok nektek egy kis trükköt, hogy ezt hogy szokták a fodrászok megállapítani, hogy kinek áll jól a rövid haj, kinek áll jól a hosszú haj. Szóval, na mondjuk fogjunk egy ecsetet, és ezt ide be kell tenned az állad alá, és ide beteszel egy vonalzót, és megnézed, hogy a fülcimpádig milyen távolság van ettől az egyenes vonaltól. Hogyha ez a távolság az kevesebb, mint 5,7, vagy na jól legyünk nagyvonalúak 6 centi, akkor mindenképpen a rövid frizura áll jól. Hogyha több, akkor a hosszú. Ennyire egyszerű ezt megállapítani. Nekem pont 6 centi a távolság, úgyhogy én úgy döntöttem, hogy nekem a rövid és a hosszú frizura is jól áll. Jó nekem. Persze ez csak játék, hiszen az a lényeg a frizuránál, hogy te jól érezd magad benne, komfortos legyen és kényelmes az életstílusodhoz. Úgyhogy bármilyen hajat is választasz, rövidet vagy hosszút, mindig először kérdezd meg magadtól, hogy ez vajon tényleg te vagy-e. Szóval például, hogyha te egy ilyen klasszikus, nőies típus vagy, és most hirtelen felindulásból egy pixie bobot vágatsz magadnak, akkor nem feltétlenül fogod jól érezni benne magad hosszú távon, tehát mindenképpen gondold át, hogy ne csak tetszen a haj, hanem illeszkedjen a stílusodhoz, a ruhatáradhoz, és az életstílusodhoz is. Szóval ezeket mindet szépen egybe kell összefoglalni, és így választ ki az új frizurádat. De én abban hiszek, hogy a változás jó, a változás érdekes, és a haj meg csak haj, tehát ha nem tetszik, olyan nagyon nagy baj nincsen, nem az van, hogy egy plastikai műtét, és úgy kell maradnod örökre, hanem a haj megnő, át lehet festeni, szóval a haj az, amivel a legtöbbet lehet játszani szerintem a megjelenésünkben. És ahhoz, hogy változás legyen a hajadban, nem feltétlenül kell levágatni, nem feltétlenül kell átfesteni, lehet, hogy egy kicsit máshogy kell belőni. Úgyhogy most mutatok nektek egy-két trükköt, hogy én hogy szoktam variálni a hajamat, amikor unatkozom és változásra vágyom. Na nézzük! Most a hullámos haj az elképesztően divatos, többféle hullám is egyébként. Most én csináltam egy ilyen kis laza hullámot, én egyébként így szeretem a legjobban a hajamat. Szerintem nagyon szép és nőies, úgyhogy én ezt sokszor használom a mindennapokban. A hajam az szögegyenes, mint a mosszat.
nagyon vékony szálú, viszonylag sok, de csontegyenes, úgyhogy meg kell küzdeni ahhoz, hogy ebbe legyen valami hullám. Úgyhogy én ezt a kis eszközt szoktam használni hozzá. Egyébként hajvasalót is lehet ugyanezzel a technikával, csak így beleteszed a hajadat, így szépen megforgatod és kihúzod, és ilyen hullámok lesznek belőle. Az a metódusom, hogy az arcom szélén mindig kifelé megyek, itt is kifelé, és fölül pedig befelé, tehát hogy itt minél nagyobb volument érjek el. Természetesen hővédőszpré, volumen, hab, ez mind alapvető dolog, ami kell ehhez a frizurához. Na de, a fő titok. Ugye amikor megvannak a hullámok, nem szoktam kifésülni, hanem csak így a körmömmel átfésülöm, belakkozom, és szeretném, hogy legyen egy volumene. Most ugye ennek a vékony szálú hajnak az alja az mindig ilyen kis csofat. Úgyhogy én ilyenkor fogok egy fésűt, hát ezt most már megcsináltam, és így csak egy-egy szálat így megfogok, és így föltolom. Tehát így egy kicsit, így csinálok, csak nagyon finoman, és ezáltal egy ilyen kis felhőrész keletkezik itt a hajam alján, és ad egy nagyon szép volument. Megemelem nyilvánvalóan ezt a kis kaput, szóval hogy legyen itt egy szép volumen szintén, itt egy kis hullám, és brutálisan lelakkozom, tehát én ezt szoktam használni, a Sziosnak az 5-ös Max Hold hajlakját, beton, tehát este hazajössz, és így leveszed a hajad, és még mindig olyan, szóval ez nagyon-nagyon jó. Úgyhogy ez az egyik kedvenc frizurám. De nézzük akkor, hogy milyen frizura változatokban érdemes gondolkodni, oké? Szóval ez az első verzióm, ugye volt egyenes haj, most van ez, láthatjátok, így kell elkészíteni. Na de hát ilyen melegben megdöglünk, így van, úgyhogy mutatom, hogy én hogy szoktam feltűzni. Na ez az egyik kedvenc hajfeltűzésem, látjátok, hogy van azért egy hossza, de nem csoffad ide az arcomba. Egyébként egy hősök olyan melegen van, hogy ezt el nem tudom nektek mondani, és még itt a lámpák is, hogy látjátok, mindent értetek. Szóval fogok két ilyen kis hullámcsatot, és így szoktam tenni, tehát keresztbe, mert ezek nagyon jól megtartják egymást, és nem kell rohadt sok csat a hajamba. Szóval így megfogom, szépen hátratűzöm, és valami kis extra díszt szoktam beletenni, de egyébként így is jó. Meglátjátok, ezt itt mindig így hagyok lelógni egy tincset, mert hogy milyen szexi. És mondjuk egy ilyen kis hajdíszt szoktam ide beletenni. De ha bevállalós vagy, akkor egy ilyen kis masnit is tehetsz bele, ez most elképesztően divatos. Egy kicsit ilyen lányos, lehet, hogy túlzás 50 fölött, hát nem tudom, én minden esetre nagyon szeretem használni, ezt így csak ide beteszem, és szerintem tök cuki. Tehát döntsd el, hogy mennyire vagy bevállalós, nyilván ez nem való mindenkinek, de egy ilyen kicsit egyszerűbb, szimplább csat szerintem bárkinek működhet. Hát ugye említettem, hogy a hullámok mennyire divatosak, és nagyon divatos ez a megcsinált nagy hullám, de extrém menő ezek az természetes hullámnak kinéző hullámok, mint például ez is. Ez egy ilyen beach wave típusú hullám, ez azt hívják beach wave-nek, ami mondjuk egy természetes göndörhaj, miután elmész a tengerbe vagy óceánba fürödni, és így a sós víztől így picit így összeáll, és egy ilyen nagyon szép, természetes hullám keletkezik a hajba. Na hát ez a beach wave, és ez az, amit én próbáltam most így rekreálni. Egyébként ez is az egyik kedvenc frizuráim közé tartozik, nagyon szeretem, hogy ilyen laza és természetes, és nem megcsinált, és tényleg nagyon könnyen elkészíthető. Ez a kis eszköz kell hozzá. Ez a kis kínző eszköz még meleg. És hát simán csak így beleteszed a hajadat, és csik szépen végigmész rajta. Én nem szoktam szétszedni, befújom jó alaposan hajlakkal, és utána így szétválasztom, tehát hogy egy ilyen természetes hatása legyen, és szerintem elképesztően jól néz ki. Szerintem, lehet, hogy te tudnál ezzel vitatkozni, de én ezt nagyon szeretem ilyen nyári alkalmakkor, és egyébként télen is szoktam így hordani, de van egy ilyen nyárias feelingje, és ezt is nagyon jól lehet variálni. Na, melyik hullám tetszik nektek jobban? Ez vagy az előző? Én mind a kettőt nagyon szeretem, de
Hát nem is tudom. Nem tudnék dönteni. Na de mutatom, hogy lehet még hordani ezt a hajat. Ezt a frizurát már láthattátok itt a csatornán, ezt is nagyon szerettem, ezzel a kis masnicskával. Ennek is van egy ilyen kislányos bája, és itt mindig jól felszoktam izgatni, hogy egy ilyen oroszlán sörényszerűség legyen a hajam, tehát minél nagyobb legyen, minél bolondosabb, minél kócosabb, és ez adja meg ezt a... Hát csak bedobtam egy kendőcskét a hajamba érzetet. Nem foglalkoztam én olyan sokat vele, de hogy nem. De egy ilyen érzetet ad egyébként, úgyhogy én ezt is nagyon szeretem. Na, hát és így is lehet viselni. Ez már nagyon nyárias. Szóval itt megfogom egyszerűen két oldalról, ugyanúgy egy kicsit összegumizom, köré tekerem, és csak beleteszek egy vagy két hullámcsatot, és kész is van, meg egy kis kendőcskét, és szerintem ez is egy tök jó viselet. Én nagyon szeretem, mikor itt van volumen a fejem tetején, nyilván mert alacsony vagyok, viszonylag kerek fejem van, tehát én szeretném, hogyha így egy kicsit hosszabbítaná a frizurám az arcomat. Közben mindjárt elolvadok, de oda se neki, ezt az áldozatot meghozom. Szóval szerintetek ez túlzás? Ez már lehet, hogy sokan nem vállalnátok be ezt a frizurát, de egyébként lehet kis kendő nélkül is. Szóval így is lehet, ez is tökéletesen jó, szerintem ez is jól néz ki, de valahogy nekem a kendővel jobban tetszik. Egy kicsit ilyen nyáriasabb is. A kendő egy nagyon jó kiegészítő, és most nagyon-nagyon divatos is. Na hát ennyi lett volna ez a kis videó. Remélem, hogy találtál benne klassz új ötleteket. Hogyha így van, és érdekelnek a stílussal, szépséggel, divattal kapcsolatos videók, akkor meg is kérlek, hogy gyorsan iratkozzál föl, mert nagyon sok hasonló típusú videóval készülök, az öltözködés, a divat, a smink terén, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy a következő videókban is fogsz olyat találni, ami tetszeni fog neked, úgyhogy ne habozzál, iratkozzál föl, nyomjad meg szépen a kis csengőcskét is, mert így értesítést kapsz, hogyha új videót töltök fel. Köszi! Na, de hát ennyi lett volna, remélem, hogy találtál benne jó ötleteket, tippeket, írd meg kérlek szépen, hogy neked mi tetszik, vagy mi az, ami esetleg a te figyelmedet felkeltette az idei trendekbe, és én nem beszéltem róla, erre is nagyon kíváncsi vagyok, úgyhogy írjátok meg kommentbe, várjuk az ötleteket, illetve kíváncsi vagyok, hogy nektek mi tetszett. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképp nyomj egy lájkot, kérlek szépen, nekem ez nagyon jó visszajelzés, és természetesen oszd is meg, hiszen lehet, hogy más nőtársunk is éppen frizuraváltáson gondolkodik, úgyhogy lehet, hogy neki is segítség lesz ez a kis videó, úgyhogy ne habozz és oszd meg vele is. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem ma is, találkozunk hamarosan. Sziasztok!